Sziasztok srácok! Sziasztok! Ez itt egy újabb köszönő videó, amiben újfent azt szeretném megköszönni, hogy támogattok, hogy nézitek a videóimat. Most készült el a harmadik része a Minecraft Star Wars videónaplók sorozatomnak. Légy szíves, ezt is nézzétek meg. Szerintem a lagokon kívül egész jó. Aztán nemrég töltöttem fel ezeket, 1 órája, 4 órája, 5 órája. Feltöltöttem egy párat. De hát most azért is köszönnék mindenképpen, mert hogy itt 13 feliratkozó. Nem tudom előző videóban mennyi volt, de ő biztosan nem volt rám feliratkozó, sőt ő se volt feliratkozó rám. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, mert már elég sokan feliratkoztak rám a csatornámra. Ők itt ismeretlenek, mielőtt bárki is bármit mondana. Tehát én nem ismerem, viszont hogyha ők nézik ezt a videót, és van Skype-juk, nyugodtan bejelölhetnek, mert ha engem néznek, akkor hát vagy totál őrültek, bár jobbik esetben kedves emberek, akik nem csak azért néznek videósokat, hogy lássanak beszélgető embereket. Aztán itt van a megtekintés szám, ami 163, hát erre még nem mondom, hogy nagyon kritizálni akarnám, de hát azért erre még lehetne gyúrni, és ezen lényegében ti tudtok segíteni. És hát a hangom pedig még egyelőre nem fog megjavulni, most nagyon közel tartom magamhoz a mikrofon, de még szerintem ez se lesz elég ahhoz, hogy igazán jól hallhassatok engem. Na jó, ezt most nem fogom megvárni, csak ennyit akartam, nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek, hogy itt vannak na nézzük akkor. Legtöbben a 2PvP3-at szeretitek. Annak már is jó nagy részét megtekintéseimnek, meg a mesteremtés videókat szeretitek. Aztán hogyan tegyetek be textúrát a mesteremcén, bemutatkozó köszönet, a 29-es PvP először nem jött be, és az egyedi skin se jött be. Na jól van, köszönök szépen mindent, még egyszer, és elnézést, majd még egyszer a több videóban is említettem, hogy elnézést még egyszer, hogy nem kívántam boldog új évet és boldog karácsonyt, most boldog utóúj évet és boldog utókarácsonyt. Köszönöm szépen még egyszer.